harmadik nagyon fontos aspektusa a gyakorlásunknak az úgynevezett vinyasa. Ez azt jelenti, hogy a légzést és a mozgást összekapcsoljuk, szinkronizáljuk, ami úgy történik, hogy pontosan a légzés ütemére mozgatjuk a testünket. Tehát például belégzéssel emelem a karomat, és kilégzéssel emelem. Ami nagyon fontos, hogy a mozgás az nem előzheti meg a légzést, de nem is maradhat le. Ahhoz lehet ezt hasonlítani, mint amikor egy vonat elindul, amikor a mozdony elkezdi húzni, a vagonok azonnal automatikusan követik. Tehát ez a mozgásnak és a légzésnek a szinkronizálása, ami az Ashtanga jogának a legfontosabb eleme. A negyedik aspektusa a gyakorlásnak az úgynevezett drishti. A drishti lefordítva tekintetet jelent. A gyakorlás közben minden ászanában egy meghatározott pontot nézünk. Kezdőként az is egy jó megközelítés lehet, hogyha minden ászanában egyetlen pontot nézünk. Tehát nem engedjük a tekintetünket jobbra-balra vándorolni, mert ez azonnal gondolatokat keltene az elménkben, beindítaná az áramlást, és a jóga, a meditáció folyamata az ennek pontosan az ellentéte. Tehát ezért van az, hogy gyakorlás közben a tekintetünket egyetlen pontra rögzítjük. És az utolsó, de ugyanúgy fontos aspektusa a gyakorlásnak az asana. Az asana testhelyzetet jelent, mégpedig egy olyan testhelyzetet, amelyik egy időben stabil és kényelmes is. Ha megnézzünk bizonyos joga testhelyzeteket, akkor elképzelhetetlennek tűnik, hogy bármelyik is kényelmes legyen bárkinek, még egy újszülöttnek vagy egy balettáncosnak is. Tisztában kell lennünk azzal, hogy a nehezebb, bonyolultabb jóga testhelyzetek vagy ászanák, azok hosszas gyakorlásnak az eredményei. Tehát amikor elkezdünk gyakorolni, akkor nagyon fontos, hogy ne erőltessük a gyakorlást a pózokba, ne akarjunk mélyebbre menni annál, mint amit a testünk enged, mert ez ellentétes magának a jogának a szellemiségével. Tehát a lényeg az lenne, hogy csak mindig addig menjünk bele az adott pózba, amennyi a testünknek éppen jól esik. Tehát, hogyha valaki csak a bokáját éri el, de itt megfelelően tud lélegezni, el tud lazulni, és koncentrálni a végzésére, akkor ez teljesen jó. Ha a lábujját eléri, az már nagyon jó, de igazából nincs jelentősége annak a testhelyzetnek, az ászanának a jelentősége, az csak annyiban fontos, hogy elősegítse az energia áramlását a testen belül. Mivel nincs két egyforma test, ezért nincs két egyforma ászana sem. Azért is nagyon jó a jóga gyakorlása, mert mindenki a saját testéhez, a saját igényeihez, életkorához, kapacitásához tudja hozzáigazítani a gyakorlást, és ezért mindenki a saját kihívásait tudja teljesíteni, és saját magához képes fejlődni. Tehát a jóga, ez nagyon fontos, ez nem egy verseny, sport, nem is sport, hanem a meditációra való képességnek a fejlesztése, és ezért mindenki által végezhető életkortól, egészségi állapottól függetlenül.